Na, akkor föntről indulunk. Ez a Dani szobája. Ott alszik a disznóol. Az meg a szekrénye. És neki van elféje is, ahol száradnak a ruhák. Ne csámcsok, te. Te ne csámcsok. Na. Itt van mellette a mi hálószobánk az Itával. Forgunk egyet itt is. Így szoktunk este tévét nézni. Az a Dani pici laptopja. Nagy vele az arca. Ez itt a mi fürdőnk. Ez itt egy ilyen gardróbszerűség. Ez meg itt a mi fürdőnk. Kádunk, WC-nk, meg mosógépünk, amit még soha nem használtuk. Ez a szállítógép. Kapcsolod le a villanyt, Dani. Itt a lépcső, itt lehet följönni. Itt egy ilyen közös rész van. Ott szembe a dolgozó. Én itt ülök a legtöbbet. Itt dolgozgatok. És itt mellette pedig van a Krisztának a szalárfészke. Sziasztok! Ott vigyorog a tejbe, töki. Neki van egy ilyen gyönyörű galériás kis kiülője az ablakba. Ő is kapott íróasztalt székkel. Meg neki is megvan a pici gardrób szekrénye. Na, legyezd el magad innen. Úgy. És itt mellette van még egy fürdő. Itt is mindjárt kapcsolunk egy villanyt. Ezt használjuk a leggyakrabban, mivel legtöbbször zuhanyzunk. Itt van egy nagy zuhanyzó, úgyhogy az a legkellemesebb reggel egy hideg zuhanyt venni. Na, megyünk lefelé. Még egy kicsit. Ennyi. Úgy eszünk a feneked azon. Ez itt a nappali. Itt egy ilyen leülő reggeli kávézóhelyünk Zitával. Ott van kinn a kertünk. És ez pedig a nappali. Itt is sokat szoktunk dögleni, ha meleg van. Elég jól hűthető rész. Szembe van egy szintén WC, meg egy kézmosó. Mellette itt fönt a felső részen kivigyorgója mellett a konyha. Apa, Dani most éppen is. Ilyen pocccal. Sütőkkel. Meg itt szoktunk reggelizni, meg enni a legtöbbször. Nem tudom miért. Ez a vóksütő tűzhely. Ilyen vókot lehet rá könnyen rakni. Az meg a híres neves olajsütő, ami ilyen bádogból van, de azért elég jót lehet benne sütni. Igen, az enyém. Itt a konyha előtt van egy ilyen takarítóhelység. Ilyen lavórok, meg szennyvíz kiöntő, meg ott van a pici gázkazán, ami melegvizet ad. És kívülről meg az utcafront. A konyhából lehet menni az étkezőbe, amit még soha az életben nem használtunk étkezőnek, nem tudom miért, de itt nem szoktunk enni. Lehet, hogy majd karácsonyi vacsit, vagy valami nagyobb ilyesmit, azt itt fogunk enni, de egyelőre itt nem eszünk. Itt van a bejárati ajtónk. Igen. Meg a cipőkupleráj szétrugva. És itt lehet lemenni a lenti részbe, a pincébe. Ahol a mosógép zözmörög már. Anya mos. Itt meg majd a kuplerájos helység, ahova vagy ide, vagy a garázsba, majd egy pingpongasztalt becsempészünk. Most így minden vacakkal tele van. Ez meg a garázs, ahol amit vettünk, azoknak a dobozait raktuk le. Lehet, hogy inkább itt lesz a pingpongasztal, meg egy pici tároló, amit szerintem a büdös életben nem fogunk használni. Vissza fölmegyünk. Dani. Nem várunk, egy kis fiam, gyere. Közben itt nem a legjobbak a fényviszonyok, aztán nehezen áll vissza az élesség. Meg itt a kis kertünk. Aha, és ki. Ez az a nyitja ajtót. Hát ennyi az egészke. Látható a fakerítés. Meg a halakat is meg lehet ugyan nézni.
Tele vagyunk halakkal, azt hiszik enni kapnak. Azt nálunk ritkán kapnak. Meg itt van egy ilyen kis kiülőhely végül is, ahova le lehet csücseni. Tegnap ültünk itt, elég jó volt az idő. A Daninak meg úgy kell pucolni a halakszökő kutyának az oldalát. Ő vállalta el, hogy ő pucolja. Van kis bonszájunk is. Szép kis bonszáj. Meg hát ez a hátsó rész az egy igen csendes, ott a szomszédok, akik nem tudjuk kik. És hát itt hátul egy kis folyó megy, az nem látszik a kerítésen túl. De ez egy ilyen nagyon csendes kis rész, tehát tényleg nagyon jó pofán ki lehet ülni, de hát ha már messzebb nézünk, akkor ilyen nagy házak vannak körbe-körbe. Úgyhogy hát itt lakunk. És a felettünk lévő szomszédunk minden 10-kor, a mi időnk szerint 10 óra, és a 10-kor elkezd fát vágni. Nem tudjuk mit csinálni, de tényleg olyan 9-10-kor úgy elkezd zörögni, mint az Ma őrület. megjöttünk haza az uszodából 10 óra felé, reggel 10 óra felé, és alsó kutyában. Az nem az volt, az a mellettünk lévő volt. Az a mellett. Na, Azt te is hittük, mondj hogy valamit. ő az, és mondtuk, jó vékony bácsi vág fát. Ja. Na, zárjatok be. Itt meg az anya. Úgyhogy ennyi volt, az anya meg itt ül. És várja, hogy induljunk.